éves lesz idén az USA, Trump pedig 80. Meg kell ezt bulizni, gyerekek nyomban. A Fehérház pázsitján épül is egy UFC ketret, hisz tudja, cirkusz kell a népnek, ha már kenyérre nem futja. Június 14-én boxolnak majd szépen, miközben a világ porig leég éppen. Nem elég a bunyó, koncert is kell kérem. Egy 16 napos Great American State Fair. Kiderült, hogy a dáridó politikától bűzlik, és az időközi választások a kulpit. A fellépő kétharmada lemondta és futott, visszadobták a zsét a lelki békéjükért. Az elnök rögtön dühöng és nyomja a süket dumát, megbántott egója nem tűr traumát. Se baj, nem kell nekem a híres énekes bagázs, én leszek a fő attrakció, lesz szám katartikus hatás. Amíg otthon a nyulak rollereket gáncsolnak, addig a világon mindent szépen elharácsolnak. A média lecserélődik gyorsan, lojalisták csücsülnek ma már mindenhol sorban. A szánalmas hírekből büszke nemzeti tény lesz, te meg a sok fegyverkísérlettől a sötétben fény lesz. Amíg az USA-ban boxolnak és szól a nóta, Iránban felpörgött a maghasadási kvóta. A telefonon sukták meg ezt pakisztáni fülbe, le is ültek néhányan döbbenten a fűbe. Egy képviselő ordít, mert a netten azt olvasta éppen, hogy Irán atomot robbantana egy föld alatti térben. Rubio leintette, hogy lője már le a netet, és ne a TikTokról szedjen nemzetvédelmi híreket. Az olajára ugrál, a műtrágya túl drága, mintha nem lenne elég bajunk a világba. 60 napos tűzszünetet hirdettek büszke szóval, de Bibi hétfőn beintett, le van annak jó néhány drónnal. Donald tobzódott és ordított rá szépen, mi a túrót csinálsz? Megőrültél teljesen a héten. Trump egy csúcs találkozón Irán vezetőjével nagyon kezet rázna, de hogy apját, feleségét, lányát halálra bombázta, az cseppet sem bánja. Szerintem is mellére ölelné szívesen Trumpot az iráni líder. Na ne őrítsetek már tovább ezzel a hírrel. Amíg otthon a nyulak rollereket gáncsolnak, addig a világon mindent szépen elharácsolnak. A média lecserélődik gyorsan, lojalisták csücsülnek ma már mindenhol sorban. A szánalmas hírekből büszke nemzeti tény lesz, te meg a sok fegyverkísérlettel a sötétben fény lesz. Albániában is gyűlik már a tömeg, nem kell oda luxushotel, se a Trump-féli szöveg. Külföldi jachtok helyett vadvirág és béke, nem kérnek a betonból, legyen már ennek vége. Így lett a balkáni part az új ellenállás vára, de a maffia a markába nevet, s az aláírást várja. Sorban égnek le itt az autóbontok, mert az új modellekben már kötelező a kontroll. Bezárja az ajtót, s visz is a ducsiba, átveszi a kormány, te meg mehetsz a sunyiba. Itt áll egy kortyot, vagy túl sokat pislogsz, a gyújtás megszakító, bekapcsol X-rob. Szégyen a sok régi alkatrész, hogy ne maradjon semmi, amivel a régi kis buta kocsikat használhatóvá lehetne tenni. Sorstársak vagyunk ebben a tragikomédiában, találkozzunk legközelebb egy még őrültebb nótában. Addig is nyitsd ki nyugodtan a pálinkát, s húzd meg néhányszor a kupicát. Most még a magyar kincs gyümölcsből van talán, és még egyelőre nincsen kill switch a ladán.